Tisztelt közönségünk, nagy szeretettel invitálom Önöket november 3-án a Művészetek Palotájába. Elkezdjük idei hangversenybérletünket, és az első koncerten Mondonville motettáit fogjuk játszani Önöknek. Mindegyik mű Magyarországon első alkalommal fog elhangozni. Kérem, engedjék meg, hogy hadd szóljak néhány szót a zeneszerzőről. Jean-Joseph Cassanier de Mondonville, a 18. századi francia zene egyik legérdekesebb zeneszerzője. A Rameau utáni generáció nagyon fontos alakja, 1711-ben született és 1772-ben halt meg. A párizsi Concert Spirituelnek sokáig zenei vezetője is volt, híres hegedűművész volt, és motettái rendkívüli népszerűségnek örventek Franciaországban. A forradalom előtti évtizedekben majdnem 500 koncertről tudunk, amikor Mondonville motettái elhangzottak Franciaországban. 500 dokumentált koncert egy zeneszerzőnek a műveiből a 18. századi viszonyok között egészen elképesztő, de ha belegondolunk, ma is az lenne. Mondonville életműve kevésbé ismert ma még Magyarországon, de Franciaországon az egyik legfontosabb barokk zeneszerzőnek számít. Ebben a hangverseny évadban, tehát a 2015-16-os évadban kiemelt figyelmet fordítunk Mondonville életművére. Most a motettákkal kezdünk, és márciusban megszólaltatjuk az első 1742 óta sem játszott, de nagyon fontos és gyönyörű operáját, az Isbét. Együttműködő partnerünk most is novemberben és jövő márciusban is a Versailles Francia Barokkzenei Központ, amely azzal segíti munkánkat a francia repertoár feltárásának terén, hogy ennek a különleges zenei stílusnak, különleges képzettséget igénylő zenei stílusnak a legkiválóbb francia szólistáit hozza a produkcióinkba, és velük léphetünk föl itt a magyar közönség előtt. Ebből a koncertből is egyébként lemezfelvételt fogunk készíteni, ahogy a márciusi operából is. Nagyszerű francia énekesek jönnek Magyarországra, Chantal Santon, Matthias Vidal, Jeffrey Thompson, Alain Buie és Daniela Skorka. Tehát 5 nagyszerű énekes, akik közül 3-at, Chantal Santont, Jeffrey Thompsont és Matthias Vidalt már nagyon jól ismerheti a közönség a 2014-es évi Rameau produkcióinkból. Szerencsénkre egyébként, nagy örömünkre a 2014 áprilisában felvett Rameau operánk több nemzetközi, rangos nemzetközi díjat nyert a 2015-ös évben. Tehát úgy tűnik, hogy a nemzetközi érdeklődés is egyre nagyobb arra a munkára, annak a munkának az eredményére, amelyet a francia repertoár terén végzünk. Várjuk Önöket nagyon nagy szeretettel november 3-án a Művészetek Palotájába.